Sziasztok! Gyertek, kalandozzatok velünk! Ha most telefonon néztek, forogjatok körbe. Ha számítógépen, akkor használjátok a nyilakat fent a bal sarokban. Figyelem, indulnak a sárkánykalandok! Fintorka a nagynényével Balatonfüreden nyaral. A kislány csak hallomásból ismeri a szálloda mesebeli lakóit, Denit, Drazsét, Tikót és Jojót, a 4 sárkánygyereket. Még nem is sejti, hogy hamarosan nem csak találkozik velük, de együtt csodálatos kalandokban vesznek majd részt. Unokatestvéreivel és újdonsült sárkánybarátaival Fintorka a Tagore sétányon ered a gonosz méregzsák nyomába. Hajrá! Hamarosan kezdődik a vízibicikli verseny. Te melyik csapatnak drukkolsz? Gyerünk, Fintorka! Futás, Marci! Rajta, Barni! Mindjárt kezdődik a futam! Már biztosan kitaláltad, hogy a futamot Fintorkáék biciklie nyerte. Gratulálunk!